Sziasztok, én Dinamit vagyok, és most egy kis Windows trükköket fogok nektek bemutatni. Amit most be fogok nektek mutatni, az az lesz, hogy hogyan kapcsoljátok ki asztalról a számítógépeteket. Először is hozzunk létre egy új parancsikont. Azt kell beírni, hogy shutdown -c -t 30, az azt jelenti, hogy hány másodperc múlva kapcsoljon ki, -c, és tovább. Hát a parancsikonnál majd mutatok valamit. Itt, ha ezt átnevezünk, nyomjátok az altot, és beírjátok, hogy 0160, akkor kattintatok egyet, és nincs ott név. És akkor most jobbklik, tulajdonságok, ikoncsere, és itt erre a piros gombra mentek, alkalmaz, oké. És akkor itt, ha ezt rákattintatok kétszer, akkor el is indul, szépen ki fog kapcsolni. Na hát köszönöm a figyelmet, ez a videó ennyi is lett volna, sziasztok!